Sziasztok! Ezt a videót magasabb szintű magyarul tanulóknak szánom, de ha kezdő vagy, és szereted a kihívásokat, nézd meg a videót. Találsz hozzá magyar és angol feliratot is. Ha ismered a módszeremet, akkor tudod, mi fog következni. Elmesélek egy történetet magyarul, majd kérdéseket fogok feltenni. Azt is biztosan tudod, hogy olyan történetet fogsz hallani, ami eltér a szokványostól. Most nem humoros történettel készültem, viszont valószínűleg tartom, hogy érzelmeket fog kiváltani belőled, ami segít abban, hogy könnyebben emlékezz a tanultakra. A szöveget és a feladatokat letöltheted a blogomról, a linket a videó alatt találod. Kezdjük is! Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy kicsi, mindössze 2 éves delfinfiúcska. Faja szerint kartszárnyú delfin volt, másik nevén orka, angolul gyilkos bálnának mondják, holott se nem bálna, se nem gyilkos. Vagyis de, ez a delfinfiúcska ugyanis kivétel, mert nagykorára gyilkos lett belőle. Nem is akármilyen, 3-szoros gyilkos. Mondhatni notórius tömeggyilkos. A dolog úgy történt, hogy elfogták, elszakították az övéitől, elvitték, rabbá tették, engedelmes szolgával nevelték. Delfin volt, azon belül orka, s mint ilyen, a világ második legintelligensebb lénye. Azért csak a második, mert állítólag az ember intelligensebb nála. Bár ez nem bizonyított. Mármint, hogy az ember okos lény. Bizonyított viszont, hogy a delfin az saját nyelve van, sőt, mi több, delfin csoportonként saját nyelvjárása is. Ő is emlős, mint mi, gondolkodik, tanul, emlékezik, kommunikál, és ami a leglényegesebb, érez. Szinte mindenben olyan, mint az ember. Illetve nem mindenben, mert jó szándékú. Ráadásul kimondottan szereti és segíti az embert. Nos, ez a jó szándékú, emberszerető lény gyilkos lett. Embert ölt. Pedig soha nem akart ártani az embernek. Hogy mégis miért lett gyilkos? Nem pusztán azért, mert rab volt, más delfinek is rabok voltak, mégsem öltek embert, hanem mert ő valahogy rájött, hogy nem vették személyszámba. Gondolj csak el, van egy lény, egy személy, igazi személy, aki minden olyan tulajdonsággal rendelkezik, amit a filozófusok megkövetelnek az embertől. Nem véletlen mondják egyes tudósok, hogy a delfineket nem emberi személyként kell kezelni, vagyis személyként kell őket elismerni. Ezt a delfinként, ezt a személyt gépként kezelték, mutatványokat vártak el tőle, melyekért cserébe kiváló ellátást kapott, mondhatni luxus ellátást. Nem volt gondja semmire, mindent megkapott, ami csak szemszájnak ingere. A szabadon élő társai még csak álmodni sem mernének ilyesmire jól létről. De azok szabadok, a mi delfinünk pedig nem. És ez nagy különbség. Legalábbis a delfinek számára. A mi delfinünk kétségkívül rab volt. A rab emlősöknek van egy sajátosságuk, nem akarnak utódokat. Mert minek továbbvinni magukat, ha a rabság örök? A mi delfinünk is így látta. Rabként ösztönösen nem akart szaporodni, ösztönösen nem akart rabokat némzeni, ami viszont keresztezte a rabtartói érdekeket, mert azoknak meg sok delfinkére volt szükségük. Így addig, míg nem mesterségesen vettek tőle spermát, mert mindenáron kellett a kis delfin, hogy mire kellett. Hogy ne kelljen delfineket folyton kívülről szerezni, szülessenek a rabdelfinektől újabb és újabb rabdelfinek. A szaporítás olcsóbb és egyszerűbb módszer, mint idegen, és ezért nem ismert rabszolgák beszerzése. És hogy miért kellett ez a sok kis delfin? Na, mondd, hogy ne jöttél rá. A profitért. Nem szüljél a profitért. Jó cél, nem igaz? Szóval, a mi delfinünk rabszolga volt, persze kivételezett rabszolga, finom kis falacskákat kapott, föltéve, hogy jól viselkedett, ha azt tette, amit a parancsoló gazdái akartak. A gazdái nem bántották, legalábbis nem verték, ez is valami, ugye? Mégis besokalt. Megölt már 2 ember, de különösebb problémái nem lettek ebből, így hát joggal vélte, hogy embert ölni nem gond. Egy szép napon gondolt egy nagyot, megölte a trénerét is. Egy szép fiatal, kedves hölgyet, aki pedig még szerette is őt, és akit pedig a delfinke is szerette a rabtartóját. De mégis megölte. A gyilkos delfin neve Tilikum, közismert beceneve Tili. Tili a gyilkos. Tili a gyilkos, értelmes lény. Nem őrült, eszénél volt, szakemberek is megállapították, hogy tudta, mit csinált, sőt valószínűleg előre eltervezte. Ölt, mert ölni akart. Megbüntették ezért? Nem. Sőt, fölmentették. Az állatvédők is megértik őt. Tili nem hibás, a rabtartója hibásak.
5, de valahol igaza volt. Szerintük. Szerinted? Na és akkor jöjjenek a kérdések. Ki a történet főszereplője? Mit tudsz róla? A történet főszereplője egy delfin. Faja szerint kartszárnyú delfin, másik nevén orka. Ki a világ legintelligensebb lénye? Jól gondold át? Állítólag az ember a világ legintelligensebb lénye, de ez nem bizonyított. Miért mondják a delfinről, hogy személy? Mert minden olyan tulajdonsággal rendelkezik, mint amit a filozófusok megkövetelnek az embertől. Bár a delfineket nem emberi személyként kell elismerni. Hogy kezelték a történetben szereplő delfint? Gépként kezelték. Mutatványokat vártak el tőle, melyekért cserébe kiváló ellátást kapott. Mit nem csinálnak a rabemlősök? A rabemlősök nem akarnak utódokat. Miért fontos a szaporítás? Hogy szülessenek a rabdelfinektől újabb és újabb rabdelfinek. A szaporítás olcsóbb és egyszerűbb módszer, mint idegen, és ezért nem ismert rabszolgák beszerzése. Miért lett a delfinből gyilkos? Mert a tartói rabként kezelték, és nem vették személyszámba. Milyen következményei lettek a gyilkosságoknak? Fölmentették. Az állatvédők is megértik őt. Tilly nem hibás, a rabtartói a hibásak. Kíváncsi vagyok a véleményedre. Mit gondolsz, felmentik az embert is, ha megöli a rabtartóit? Kérlek, oszd meg a videót, és lájkold, ha tetszett. Nagy segítség lenne ez nekünk. Most nagyon össze kell fognunk és segítenünk egymást. Let it go, make my body go, take our bodies high.